Hagylalt finom, de szörnyű ez a szag. Akárhová mész ebben a városban, mindenütt ezt a szagot érzed. Még itt a piazzán is. Ilyennek képzelek egy gáztámadást. Nem lehet csodálni. Ez a város hullaszagú. Ravenna dekadens város, több mint 1000 éve állandóan hanyatlik. Az úti könyv is mondja. Eddig 3 fénykora volt, az utolsó Krisztus után a 8. században. Ugyan, Mihály. Mindig hullákra és hullaszagra gondolsz. Pedig ez a büdösség éppen az élettől, a jóléttől jön. Ezt a szagot a műtrágyagyár csinálja. Az a gyár, amiből egész Ravenna él. Ravenna műtrágyából él. Ez a város, ahol Nagy Teodorik és Dante sírja áll. Ez a város, amelyhez képest Velence párbenű. Bizony, bizony. Disznóság. Nem érzed, Mihály?